Sziasztok! Gondoltam, hogy ma megosztok veletek egy házi készítésű baba receptet. A lányom most pont 8 hónapos, és ezt a mangót kell elhasználjam, ezért gondoltam, gyorsan csinálok egy videót. Az eredeti recept szerint kellene nekem 3 nagyobb répa, egyetlen egy mangót, de mivel ez a mangó, ez nem az a fajta, amit otthon lehet kapni, ezért ebből 3-at választottam, és megdupláztam a répa adagot, tehát a 3 nagy répa helyett, amit a recept ír, ahelyett én most egy kicsivel többet választottam, de eredetileg 3 nagy répa, 1 mangó, és 2 alma kell bele, hámozva az almát és a répát, és meg fogjuk gőzölni őket, a mangót nem kell, mert az puha. A répa és az alma lehet házi kertből való természetesen, vagy organikus, de amennyiben egyikre sincs lehetőséged, 2 tippem van, az egyik, hogy szódabikarbónás vízben be lehet áztatni, és valamilyen szinten lehozza azokat a kemikáliákat, amiket esetleg a répa magába szívott feldolgozás és csomagolás közben. Az almát is szintén, amikor még rajta van a héja, akkor ne utána. A másik ötlet pedig tulajdonképpen egy spirituális szokás, de mi magyarok régebben ezt nagyon előszeretettel csináltuk, és igazából háziáldásos kis képecskék is voltak minden idős embernek, a régieknek még a falán. Tulajdonképpen ráolvasás, hogy az az étel, amit megeszünk, az legyen egészséges. És hogyha semmi más lehetőséged nincs, akkor legalább ennyit tegyél meg, hogy kérd, hogy az az étel, ami bejut a testedbe, minden vitamint és ásványi anyagot adjon meg neked, amire szükséged van, még akkor is, hogyha esetleg nem a legmegfelelőbb forrásból való ez a gyümölcs és zöldség. Na nézzük! Tehát fölpucoltam már az almákat, a répát is, most össze fogom vágni és fölrakni, gőzölni. Az alma szeletelés remekül megkönnyíti ez a kis szerkezet, ha neked nincs, én imádom, nagyon tudom ajánlani. Az almákat még jobban föl fogom vágni, bár egyébként maradhatnak a pároláshoz ilyen nagyságúak is. A répa és az alma belekerült a párologtatótálba. Most pedig hozok egy kis vizet, amit a lábas alá fogok tenni, hogy megpároljon benne a zöldség és a gyümölcs. Ennél körülbelül nem is kell több majd, csak annyi, hogy legyen egy kis gőz. Rátesszük a tetejére, bekapcsoljuk a tűzhelyet, és egy olyan, hát legyen 10 perc, de megnézzük, hogy 10 perc után hogy állom. 2 extra tipp, ne felejtsük el bekapcsolni a tűzhelyet is, és tegyünk rá egy fedőt, úgy jobban fő. Közben szerintem megpárolódott a répánk és az almánk, megnézzük. Most nincs hirtelen nálam villa, úgyhogy kisebb fogom. Átszúrja, puha, átszúrja, puha. Na, miközben mindennel készülődünk, a mangót felpucoltam. Miért a kezedbe csinálod? Hát mivel csináljam, drágám? Az előzőket jobban sikerült. Lejön rendesen, ezt még ki lehet kaparni, hiszen baba kajáról van szó, úgyis csak belemegy a turmixba. A mangót már bele is raktam a turmixológép aljába. A mangót már elkészítettem. Jöhet a répa és az alma. Na, nekem teljesen tele lett az edény, ez valószínűleg így nem lesz jó úgy, hogy majd a főzőléből is öntenem kell hozzá, és attól függően, hogy milyen idős a baba, és mennyire szereti a hígabb vagy sűrű püréket, a főzővízből lehet majd ráönteni még elpárolgott levet, így meg tudod tartani a gyümölcsökből és a zöldségekből a kipárolgott vitaminokat. És jöhet az utolsó lépés, a turmix. Ez hangos lesz szerintem. Készül. 3, 2, 1. Baby közben izgatottan várja, hogy anyája mi ott süthet már megint neki. Na, tehát a turmix után ilyen állagú, de ez szerintem egyébként nagyon jó állagú akkor, hogyha egy kicsit idősebb a bébi, azonban, hogyha nem szereti, hogyha ennyire sűrű valami, ilyenkor lehet még vizet hozzáadagolni. Egy kis extra vízadagolása után most már így néz ki, de még ennél is lehetne jobban higítani, én már nem fogom. Nagyjából olyan hígra fogom csinálni, hogy be tudjam tenni formákba, és a felesleget lefagyasztom. Na, amit én szoktam csinálni, hogy lefagyasztom ilyen kis formákban a felesleget, és hagyok frisset is kint Ez a babának való?
1-2 evésre. Annyi vizet érdemes belerakni, hogy a formába könnyen lehessen adagolni. A fogyasztásról egyébként annyit, hogy hát hivatalosan nem a legoptimálisabb ugyan, de ezen sokat talakodtam. 2 opció van, vagy minden nap az ember megveszi a friss dolgokat, és ugye minden nap pürésítés csinálja a babakaját, vagy én azt mondom, hogy amikor az ember spórolni szeretne, akkor igazából nagy mennyiségben megfőzi, lefagyasztja, ilyen kis kockákba, majd utána, amikor még ilyen kicsit eszik a baba, könnyebb úgy etetni, hogy egy ilyen kis kockát kiolvaszt az ember, hát lehet abszolút nem mikróba, tehát az biztosan lábjegyzet, hanem tűzhelyen fölmelegíteni egy kis vizet alá esetleg, és ilyenkor van az embernek mindig mihez nyúlnia, akár hogyha hirtelen nincs is mit adni esetleg a babának, nincs ötletünk, akkor van valami mindig a kéznél. 2 fajta információt is találtam róla, az egyik az, hogy már akár 6 hónapos kortól lehet adni, hiszen tulajdonképpen répa, alma és mangó mind a kettő a stage 1, vagyis az 1-es lépcsőfoknál van a mellétáplálásnál, azonban valamiért az egyik receptnél 9 hónapos kortól láttam írni, úgyhogy csak gondoltam, megjegyzem. Mangópüre répával. Abszolút nem vagyok a legügyesebb ebben a történetben, a videóm célja annyi lett volna ezzel a felvétellel, hogy bemutassam, hogy ha Andinak megy, akkor neked is. Kezdő anyukáknak szerettem volna egy kis lelkesedést adni a mellétápláláshoz, hogy azért nem egy ördöngőség. A friss pürét 3 napig, a fagyasztott verziót pedig 1 hónapig lehet felhasználni. Ezt a pürét a lányom reggelire házi készítésű főzött zapkásába keverve szereti nagyon. Ha még nem tartasz itt az úton, ne feledd, mindegy mi történt az életben tegnap veled, mert ma minden más lehet.